Üdvözlöm Önöket a 6. Magyar Profilolt Páros Bajnokságról. Lejtai páros küzd meg a Zámbó párossal, Zámbóék Nagykanizsáról, Lejtaiék pedig Budapestről, és akkor Lejtaiék kezdik a mérkőzést, és rögtön Gáspár lő egy 20-ast, Zámbó Tamás is válaszol rá, aztán Dani és Kristóf is betalál. 2-2 állás, 3-2, és most Zámbó Tamás elhibázza, és Lejtai Dani is elhibázza a 20-as lehetőséget. Most nézzük, Kristóf értékesíteni tudja a korongját, de nem. Úgyhogy marad a 3-2. És most Gáspár kívül tartja a korongját, Zámbó Tamás pedig kicsúszik az 5-ös zónába, Dani pedig 4-2-re hozza az eredményt, és Kristóf szépít 4-3-ra. És akkor itt már, bár még sok lövés van, megy a taktikázás, ugyanis a Zámbó testvérpár fogja befejezni a mérkőzést, és nem lehetetlen behozni az 1-20-as lemaradást, ez a 20 pont lemaradást. Gáspár lelövi ugyan a kék korongot, de rossz helyre menekül. Nézzük, Daninak sikerül-e a pöckör, és sikerül, viszont 15-ös zónába sikerül becsúsznia, nem túl szerencsésen. Ez a végén még a Zámbó testvéreknek jól jöhet a győzelemhez, ha nem így lőtte volna Kristóf. De Gáspár se tud kezdő 20-asra appellálni, mert ütközni kell az ellen korongjával. És becsúszik a 10-es zónába, érzésem szerint nem kellett volna. Tamás szépen takarít. És Dani meg véletlenül a saját korongját lövi be, így megadva egy esetleges vereségre a esélyt maguknak. Nézzük, Kristóf szép lövéssel takarít, és olyan helyre helyezi a kék korongot, hogy Gáspár ne tudjon 20-asra játszani. És akkor utolsó korong lövése következik Gáspár részéről. Egyenlőre tartja a 10-es zónában. És nézzük, Dani. És akkor nézzük, Dani mit fog lőni. Egyenlőre elemez. Daninak van még egy korongja, és Kristóf fogja befejezni. Nézzük Danit. Jó, hát most Kristófon múlik, hogy marad-e a 20 pont. Az angol testvéreknek, vagy többet sikerül elérni, vagy kevesebbet. És ez bizony döntetlen lett, én úgy látom, úgyhogy egy-egy pontot kap mindkét páros, és akkor a kört most Zámbó Tamás indítja, miután összeszedte a 6 korongot. Na nézzük a kezdő lövést.
sikeres. Danié is sikeres lett. És most Kristóf ideje korán elhibázza. Gáspár pedig takarít egyet. Tamás nem tudom, hogy 20-ast próbált szerezni, de ha igen, akkor kicsit gyenge lett a lövés. Dani megpróbált szerintem egy 20-ast, most nem jött össze. Nézzük Kristófot. Kristóf pöcök elé tereli korongjukat, de Gáspárnak ez nem okoz gondot, és akkor Tamás következik. Egyelőre tartják a pozíciót. Dani egy kicsit tovább csúszott a korongjával, mint gondolta, én szerintem. Kristóf pedig csak elővé. Gáspár szépen túlcsúszik a lyukon, hogy Tamás ne tudjon 20-ast lőni. Nézzük, Dani egyelőre 2 kör óta ugyanaz a felállás. Mindenki kipöcköli, amit ki kell, de 20-as az nincs. Talán most, de nem sikerül, és most Gáspár lőhetne egy 20-as, de túl erősen lőtte meg. Így nem sikerült 20-as szereznie, de már 2 piros korong van a pályán, úgyhogy egyelőre Daniék vezetnek. A Tamás megpróbált valami takarítást csinálni, széthúzni a korongjait, ez többé-kevésbé sikerült is. De hát ezzel opciót adott Daninak egy 20-as lehetőségre, de ő nem kockáztat, hanem csak 2-ös lelövéssel próbál, úgy látom, takarítani a pályán, tehát eltüntetni a kék korongokat, és össze is jön neki. Szép lövés volt. Kristóf mihez kezd ezek után? Meglátjuk. Lyuk mellé akarta tenni a piros korongot, hogy Tamásnak jó legyen, de Tamás most nem tud 20-assal lövés opciót számolni, viszont egy 2-ös kilövést megpróbált, csak aztán nem sikerült, és akkor kezdő 20-ast viszont elhibázza Dani. Nézzük, Kristóf tud-e 20-ast szerezni, nem jól találja el, és most már csak Gáspár van hátra, aki nem kockáztat semmit, jelen felállás szerint szereztek 2 pontot, és akkor székcsere következik. Nem egyenlő feltételek vannak az asztalnál, az asztal egyik fele hosszabb, mint a másik, és aki a hosszanti felén ül, azok távolabb esnek az asztaltól, ezért van szükség székcserére, hogy az egyenlőséget, egyenlő feltételeket fenntartsák. És akkor Dani megkezdi a következő kört, sikertelen kezdő 20-assal, Zámbó Kristóf következik. Szép lövés volt, csak túl erős, illetve nem túl erős, de szerencsétlenül visszapattant a korong, aztán utána Gáspár elhibázza a lövését. Na, egyelőre 0-0. Ez a játszma. Nézzük, hogy Kristófnak sikerül-e 20-as szerezni. Közel volt hozzá, de nem sikerült. Most Gáspárnak se jön össze.
Egyelőre zámló testvéreknek jó ez az állás, mert így ők fognak nyerni. Véleményem szerint, hát aztán meglátjuk. Kristóf nagyot ront. Mérges is magára, joggal. Még 5 perc van vissza. És most Gáspár egy 20-ast levarázsol a középső lyukba. Zámbó Tamás csak kimozdítani tudja a piros korongot a pöcöktől. Ez egyelőre létai vezetés. Ez egy szép lövés volt, majdnem sikerült is 20 pontot szerezni, de aztán rossz fele ment a korong. Gáspár pedig ismét hibáz. Most Tamás is hibázott. Minden korong lement, csak az övé nem. Hát pont fordítva szerette volna ezt eljátszani. És Dani egy gyönyörű betulós 20-ast lő. Aztán már nem forog veszélyben a győzelem. Na, 2-0-ra vezet a létai páros. Nem is értem, minek annyit gondolkodni. Hát ezért meg kár volt gondolkodni. Elhibázott, vagy elkapkodott lövés volt. Na és Zámbó Tamás egy gyönyörű 20-ast lő, és akkor így még matematikai esély van a győzelemre. A Zámbó testvérek részéről, gyakorlatban meg kéne valósítani. Még akár az ellenfél is szerezhet neki 20-ast véletlenül, úgyhogy nem lövi le a piros korongot, így viszont elúsztak az esélyek. Úgy néz ki. És rosszul lett kezelve a scoreboard, mert ezt most Tamás fogja befejezni, tehát neki még van egy korongja. Gáspár úgy próbálja lőni, hogy aztán már 20-as ne tudjon Zámbó Tamás bevarázsolni, de hát ő megpróbálja a döntetlenért, és nem is olyan nehéz. Ó, hát ez szerencsétlenül kipattant, úgyhogy megmenekült a létai győzelem. 2 pontot szereztek, és akkor jöjjön az utolsó kör, amit Kristóf fog kezdeni. Begyűjti mindenki a korongjait, oroznak. Hát nem, Daniel van maradva, írással foglalatoskodott, és akkor Kristóf megkezdi egy rossz lövéssel a kört, és Gáspár megint hibázik. Na, Tamás lelövi, amit le kell, és ugye Daniék fogják befejezni. Hát Dani is lelövi, amit le kell, és elbújtatja a piros korongot, hát a Kristóf belehibázik. És nem hibázott bele, még a pályán maradt a 2 korong. Tamás viszont, amint elrontotta volna ezt a lövést, érzésem szerint nem így akarta, főleg, hogy a piros meg nem ment le. Na, Kristóf mit tud csinálni? Egy korongot le tud lőni minden esetre, talán egy 20-ast megpróbálta, és nagyon, nagyon szép lövés volt. Ez is szép lövés. No, Tamás. Mit talál ki?
Egyelőre bujik oldalra, Daninak oldalra lett az egyik kék korong, nem is érdemes azt lőni, mert oldalsó útközök lévő korongokat nem olyan egyszerű levarázsolni a pályáról, de még ütközni se. És aztán ha elhibázza, akkor az nem túl jó, úgyhogy marad a külső korongnál. Érzésem szerint Dani. Igen, úgy pozícióba rakja a saját korongját, hogy kettőt ne nagyon tudjon lelőni Kristóf. Legalábbis ez a érzésem. Na Kristóf, ahogy mekkora 20-as lőtt. Hát ez gyönyörű volt. Na, így kell. Itt kezdődnek az izgalmak most. Ugye a létajét fogják befejezni, de Kanizsa vezet egy 20-assal. Viszont két piros korong van a pályán, ami előre vetítve a meccs végét, egyelőre létai győzelem. Aztán most valószínű 3 piros korong is lesz a pályán, és lett is. És így már nagyon a létaiéknak kedvez ez a helyzet. Kristóf mit fog megpróbálni? Valami kettős kilövést magyaráz Tamás talán, vagy egy 20-as opciónak, de hogy menjen le a piros korong is mindenképp. Hát és akkor ezt nem így tervezték. És Gáspár ahelyett, hogy belőni a kezdő 20-ast, megint kihagyja. És nem figyeltem a kék korongot, hogy az lemente. Pályán kívülre jött vissza, de talán nem. Na, Dani az mindig sokat készülődik egy-egy lövésre. Na hát, azért csak előtte. Na nézzük, megkezdődik az utolsó korongok elpöckölése, és akkor, hogy mi lesz itt a vége. 4 piros korong a pályán, de Kanizsa vezet. Ez egy szép takarítás volt, bár lement a kék korong is, de szép lövés volt, és akkor most 1-1, és piros korong van a pályán. 2 embernél van még korong, az egyik Tamás, másik pedig Dani. Daninak nem kell más csinálni, csak le kell varázsolni a kék korongot a pályáról, és elszúrja. De nincs hozzáfűzni valóm, így nem szabad elrontani a mérkőzést. Így most 5-3-ra alakult végül is a meccs, de lehetett volna 7-1 is. Köszönöm a figyelmet!